Kozma Lajos Faipari Szakközépiskola végzős diákjainak vizsgamunka kiállításán vagyunk. A kiállításon a végzős diákok munkáival találkozhatunk. Láthatunk itt bútorkópiákat, modern hangvételű ágyakat, szekrényeket, van itt görög népi hangszer, a buzuki, vagy éppen fából készült kerékpár a végzős bútoripari technikusoktól. A kiállításon megtekinthetők az iskola lakberendező tanulóinak dizájnlámpái, valamint bútorműves diákok vizsgafeladatainak makettjei. Az iskola új hagyományt szeretne indítani azzal, hogy egy korábban náluk végzett, jelenleg sikeres diákjuk munkásságát is bemutatja. Idén a választás elsőként Macsali Zsoltra esett, aki a konyhabútorgyártás területén ért el sikereket. Ő egy LG Himax-ből készült ellipszis formájú konyhaszigetet hozott el a kiállításra. Szia Attila, légy szíves, mesélj nekünk erről a székről, hogy mitől különleges számodra. Hello! Ezek a székek attól különlegesek, hogy tulajdonképpen roncs, már használt székekből készítettük el őket, és az ilyen székek bárhol megtalálhatóak, lomtalanításon, padláson, pincébe, elfekvőbe vannak minden háztartásban szinte, és ezekből kellett valami új gondolatot és új küllemet adni nekik. Végül is a japán stílusjegyekben történt a felújítása, viszont láthatunk akár barokk mintát is, vagy ilyen egyedi elképzeléseket, ilyen kinek, hogy akár otthoni bútorokhoz kapcsolódóan, stílusban mindenki szabad elgondolás szerint alakíthatta őket. Szia Fruzsi, miért pont éjjeli szekrényt választottál? Hát nagyon tetszett ez a bútordarab, és gondoltam, hogy ez megfelelő lesz erre a vizsgára. Az elejétől kezdve te csináltad ezt a szekrényt, vagy restauráltad? Ezt én restauráltam, vagyis hát inkább felújítottam. Milyen fából készült ez a bútor? Alapvetően az alapanyag a fenyő, de a profilozott részeket, amiket megvoltak, azok bükkből készültek, illetve vannak rajta hajlított részek, azok pedig rétegetlemezből készültek. Miért pont egy utcabútort választottál? Hát igazából a helyszín volt meg először, mert ugye Káposztás megyeren lakom, és ott van egy ilyen nagyon hosszú sétány, amin a padok hát eléggé meg vannak rongálódva. Stílusában hát inkább ilyen minimálnak mondanám. Hát mintázat igazából nincs rajta nagyon semmilyen díszítő motivum, de a forma a lényeg. Szia Bea, kérlek mesélj a művedről. Hát alapfeladatom az volt, hogy egy szoborbútort készítsek, és ez alapján egy kolibrit kerestem. Igazából azért, mert kedvelem a színeket és az ilyen hajlított formákat. Szeretem ezt a szakmát, szeretnék minden jobban belelátni, beletanulni. Ők itt a fiókok, ebből 3 darab van, minden 3 csúszófiók, tehát nincsen benne vasalat, magán a szerkezeten csúszik, és 2 antikolt réz öntvény a kihúzó gombja. Hogy jött neked az ötlet, hogy biciklit készítsél? Mindenképpen szerettem volna valami rendkívüli és különleges vizsgamunkát létrehozni, és maga az ötlet az eléggé váratlanul, villámcsapásszerűen született, és kitaláltam, hogy egy bicikli azt hiszem, hogy eléggé különleges ahhoz, hogy elkészítsem. Ki szeretnéd megpróbálni? Mindenképpen már eleve úgy akartam tervezni, hogy használható legyen, és amikor lekerül a kiállításról, akkor az első dolgom az lesz, hogy kipróbáljam. Sziasztok! A munkám egy zsúrkocsi, ami itt van mellettünk. Én terveztem, én találtam ki, és most a vizsgamunkára ezt készítettem. Az eddigi rossz zsúrkocsik helyett próbáltam egy használhatót készíteni. A nagyobb kerékméret segít, hogy a küszöbökön áttold, valamint látványosan is néz ki. Nagy része juharból van, és a villák a tálcában pedig hőkezelt bükk és juhar táblásítva. Ez egy home office bútor, ami egy laptopasztal. Miből készült? Ebből az akril gyanta új típusú anyagból, aminek az a lényege, hogy homogén felületeket tudunk készíteni belőle. Ezt szeretnéd valami dizájnpályázatra beküldeni? Hát még egyelőre ezen nem gondolkodtam, igazából csak magamnak csináltam. Szia Ancsi, mesélj légy szíves nekünk egy kicsit a művedről. Az én lámpámat fehér kartonból készítettem, csíkokra vágtam. Először ragasztottam egymás mellé, majd pedig össze is vartam, mert úgy sokkal stabilabb. Jól néz neki egy hálószobában, vagy egy ilyen kis olvasósarokban, vagy egy teaházban.
Alapfeladatunk az volt, hogy egy lámpát készítsünk papírból, és hát nagyjából egyéb eszköz felhasználása nélkül, de aztán nekem végül sikerült megbeszélni a tanárra, hogy hadd használjak láncokat. Hát én ezt a pókhálós lámpát csináltam, ami most így igazából úgy néz ki, mintha betört volna. Nagyon szerettem az ilyen láncos dolgokat, meg ehhez hasonlót, tehát a pókhálót, meg az ilyesmit, mert így passzol a stílusomhoz, és hát ezért gondoltam, hogy a lámpám is legyen ilyen.